üdvözlünk titeket a Survival második részben. Sziasztok! Na, ugye vágtunk rát, most akkor itt elkezdtük csinálni a kertet. A házat azt akartuk nagyobbítani, még nem vagytok itt, de nem csináltuk meg. Tudjátok. Elfelejtettük. Mit tudnak bazdmeg? Nem beszélj, már így megy a vidi. Hexi, kéne egy csákány. De teli vagyunk is vele. Csákány? Igen. Nem kapta semmit, nem minden. Adjad ide! Nem, kapsz egy kalapluszot, meg. Meg a vele. De! Mi van? Kérem ma! Most vagy vissza. Mit csináltál? Adjad már! Mehetőgességben. De meg adjál cuccokat, de nincs semmi. Na, itt van, mit szedtem, csak adjál. Nem egy dia tudsz. Nem áll! De jársz! Szétverem az egész házat. Aha. Amennyit érted? Itt vagy? Olyan sallert volt visszakezdni akkor. Itt vagyok. Belaggoltam. Csinálsz? Na adjad már azt cuccot! Adjál. De akkor kéne nagyobbítani a házat. Nem mondod. Meg kéne balta, meg minden. Nem. Nem megyek. Viszont is. Csak kérek baltát is. Ott van nálad egy gyökér. Nem baltát, hanem csákányt. Az nekem van. Van neked kettő is. Egy van. Kettő. Van, felgyújtalak. Akkor van valami kőcsákányod? Nincs, feküdve. 2 percet alszunk. Most olyan 5 percesre gondoltuk a vidit. Bolyga, eszemét. Ezt neked csináltál. Csak én csináltam. A csákányt. Mert nem tud bányászni. De tudok, nem is bányászni akartam, de mindegy. Az orrodban akartam bányászni. Nem. Azt te szoktad. Egész nap azt csinálod, én látom. Nem? Tudtad, hogy egész nap bányászol? Te, mondom érte. Nem. Én majd én úgy mondtam. Adjál meg egy csákányt. Nem kapsz. Kibír. Most. Várj. 3, 4, 5. Én találtam 16-ot, csak nem. Csak mit hazudsz? Nem hazudok. Itt vagyok előtte, itt állok. Aha, akkor most megy. De ha nem leszel, akkor kinyírlak. Nem szabad. Jaj. Majdnem is van. Jaj. Na, hol vagy? Meg mondjam, szaladok el a helyünkről, meg ki fogsz nyírni. Az biztos. Találtam chickent. Azt már kinyírtam, de mindegy. De gúta. Van valami ezért. Ez egy ház a fán, nem? Dzsungel templom. Ott vagy, most kinyírlak. Ajaj. Bár hallod, itt van valami takarpas a fán. Meg nyelvjel kínai ünneplántól ezért. Na, ezek bagok vannak.
Kakaósar. Hát, találtam cukinádat. Találtam kakaószart. Az jó. Szól megenni. Most Mi van? sok jó van. Majd aztán! Nem, bassz meg, X-Factor néztem, mondjál. Jale! Már 5 óra. Vissza tudsz találni majd a helyre, ahol van a ház? Sajnos most lehúztam a vercét. Már 4 óra. Alszanak. Mindjárt feljövök haza. Jó, Hova, papa. hova? Ki? Megkértem, hogy borbőszél. A tesóm hülye, tudod. Hova mész? Körülmennem a tesómmal a tesómból. Ne csúszz. Neked kis adjuknak nézd fog minden. Azért, mert féltesére. Nagy már. Na. Tudom, Na most ott egy óriás chicken. hogy is szemtelen. Fú. Ki? Tesóm? Neki mondhatod. Tesóm beszél most, én neked nincs ilyen lányos hangom. Én vagyok az Ábél. Nekem van kakaóm. Hát meg azt sem tudom hol. Én szólok a kakaóm. Látlak, mindjárt megtáradlak. Előtted vagyok egy óriás fár. Te bent vagy a dzsungelbe, ugye? Most vered azt a állatot. Nem, én itt vagyok a házban. Asség, azért még nem tudom, hol a ház. Szeretek. Mi a baj, hogy nincs ödömről. 6,5 perce megy a videó. Adasztal, Mi? de megint szólsz, mert megint arra, hogy rosszul beszélek. Nem tudok tépőzni. Nincs tépő lehetőség. Azt sem tudod, hogy tépődik. Ez felvesz. Halló, ti Hát! Köszönjük, otthon hogy vagytok? Megnéztétek ismét. megnéztétek ismét, és megint bocsi a hangját, és az ilyen kis, csökönyös kislány beszólás.